szurkol most neki. Fiatalok nagyon sokat énekelt, nótákat, operettéket, táncdalokat, még egy zenekarral is énekelt. Aztán a Páva körben nagyon sokáig énekelt, és aztán a betegsége, ami ugye légzőszervi eredetű, megakadályozták őt ebben. Aztán hál' Istennek a gyógyulás útjára sikerült egy picit lépni, tehát azért ez így nem egyszerű dolog. 14-ben újra alapították a Páva kört, amiben több énekes társával tud azért, vagy próbál énekelni. Most is egy kísérletet tesz arra, hogy vajon mennyire tudja még uralni a saját hangszálait, a saját hangját. Nagyon reméli, hogy mindez sikerülni fog. Néhai Ó István Karnagy iskolaigazgató gyűjtéséből válogatott a ruhája és a pávakörű ruhája volt. Régi pávakör hagyományára épül palócímzéssel. A surc még a 70-es évek pávakörének a surca. Ez a surc? Jaj, de jó, hogy megtudtam. Én hátulról kerestem, de... Micsoda? Az férfi kötényes surc. Nincs már férfi, alig van. Az a palócoknál van, ez meg még borsod van. Ja. Ezt kéretik majd utána külön meg vitatni ezeket a dolgokat a szakértőinknek. Géci várvány, géci várvány, koszorúzza az eget. Eltiltották, elrabolták tőlem a szeretőmet. De én azért nem átkoznak, a jó Isten áldjon meg, könnyeittől a zsebkendő. Soha ne száradjon meg. Csak titokban akartalak szeretni. Neki kellett annak világosodni. Megtudta az édesanyád, hogy én téged szeretlek, kihajtatott a faluból, hogy ne szerethessenek. Megtudta az édesanyád, hogy én téged szeretlek, kihajtatott a faluból, hogy ne szerethessenek. Rózsát ültettem a gyalogútra, szerettelek az Isten is tudja, megtagadom apámat s anyámat, mégsem adom árván a babámat. Mindig bánom, amit cselekedtem, hogy tervénet szerelembe estem, szerelembe nem estem csak szóba, sajnálom, de nem tehetek róla. Szerelembe nem estem csak szóba, sajnálom, de nem tehetek róla. Ha felkötöm piros denikendőmet, minden szombat este várom a szeretőmet, de hiába várom, úgyis tudom, hogy nem jön, helyette egy kék ibolyás levél. Ha te tudnád, barna legény, amit én, milyen igaz szívű szerető vagyok én, olyan igaz szívvel vagyok hozzá, mint a nap, amely körös körül jár az ég alatt. Olyan szívvel vagyok hozzá, mint a nap, amely körös körül jár az ég alatt. Neki senki falu végén van egy cserepes ház, arra járok, még a szívem is fáj, valahányszor arra nem megyek el elő.
Mindannyiszor kis angyalom, csak te vagy az eszembe. Ne kézsenyi falu tetejére, rászállott egy oldó tetejére, szárnyalan, de szép aranyos a tolla, most vagyok az eladó leány sorba. Szárnyalan, de szép aranyos a tolla, most vagyok az eladó leány.